Nem, azt tudom, hogy neked nem. Jó, na vagy. Anyud, jól van? Én a ház szeretett lakni? De most körbezik, nem? Jó király. Szia! A babi kapaszkodik. Kapaszkodik? Az övet fogja? Most már nem fogja, de amúgy azt fogta. Ennél jó. Jó, akkor fejezd el. Jó, akkor fejezd el. Akkor fejezd el, jó? Akkor nem adom neked, hogy oda nem fejezed el. Hogy nézzen be hozzád, ezt adtuk ennek. Majd mindjárt jön anya, és akkor szólok neki, hogy nézze be, hogy anyát szopját szeret. Ide benézel? Tényleg? Boldog anyák napját! Jaj, cicám! Köszönöm! Ezt te csináltad, szem. Adjál már egy csókot. Na, Isten! Szia, szerelmem! Hello, morzsa! A picsámat elhagyom. Tessék. De most ezt haza kell vigyétek, jó? Ja. De egyébként mennyi idő nagyjából, mert arra gondoltam, hogy itt addig tökre elkempingezünk, hoztam a babinak tápit. Másfél óra. Igen, akkor annyit azért csak nem kempingezünk. Cigi? Kész?